megéri-e Oroszországnak elfoglalni Ukrajna keleti területeit? Miért olyan fontos a Krím-félsziget? Nógrádi György biztonságpolitikai szakértővel beszélgettünk, aki ukrán-orosz konfliktus 2014 címmel tartott előadást szerda este a kolozsvári Sapientia MT épületében. Az előadásban elhangzott az is, hogy Oroszországnak nem igazán érni meg, hogyha Kelet-Ukrajnát is annektálná. Miért értelme mégis a Krím? Mert Oroszország számára az egyetlen mély tengeri kötődés az itt van. Ahhoz, hogy az oroszok a földközi tengeren területén tudjon megtörténni. 2004-ben végig elfogás volt Ukrán kormány végén. Nyugat többi jelentés nem is lenni a Krimnek az elfoglalása, vagy a megtalálásról beszélnek. Lehetséges-e az, hogy úgy Amerika, mint az Unió, vagy az Unió vezetői, nyilvánosan a médiában arról beszélnek, hogy ennyi Oroszország, viszont van egy megalkuvás, vagy egy hátsó ráborítás az egész kérdésre. A helyzetben azt mondja, hogy azt esetben a választások választás többsége között, és az ukrán lakosságnak a megfelelően a nyugat a nemzeti érdekeit védő mindenkiegyes kapcsán, így igazából nagy Oroszország a Krím kapcsán látható, a német vezetés kifejtette, de a luxemburgi vezetés és a németi vezetés is, hogy a Krím elfoglalása a nyugat számára nem kívánatos területre eltűnik, de bármilyen később továbbjuk az képés komoly számítani. Én fölhívnám a figyelmüket, amiket most mondok, hihetetlen számunkra érdekes. Ettől kezdve mi az orosz és mi az ukrán stratégiai cél? Utána megnézzük a szankciókat egyébként. Az orosz stratégiai cél a következő. Egy, ezt az ukrán vezetést bármiáron megbuktatni. Kettő, Ukrajnát instabil helyzetbe tartani. Három, Ukrajnánál elérni, hogy a jövőben is orosz érdekszféra legyen. Amiket mondok, elég kemény. Miért? Mert az oroszok számára lényeg az eurázsiai gazdasági erőtér. Ez orosz vezetéssel Ukrajna nélkül lehetetlen. Mi az ukrán kormány célja, ukrán mai vezetés célja? Egy, bármiáron megtartani az ország területi integritását. Ez Krím után nem menti. Kettő, bármiáron nyugati segítséget kapni, beleértve a katonait. Zárójelben jegyzem meg, hogy két olyan erőben, amelyik jelenleg a harmadik világháborút fölvállalná Krímért, az ukrán vezetés és a krími tatárok. Itt bármelyikről lehetne önálló eladást tartani. És három, elérni, hogy ez a kormány hatalmon maradhasson. Hihetetlen érdekes. Ezek a stratégiai célok a két oldalon fantasztikus jó. Ebben a helyzetben, amikor az oroszok elfoglalják Krímet, akkor két dolog van. Egy, Ukrajnában a honvédelmi miniszter heteken át nem ad parancsot. 14 000 valahány száz ukrán katona van a Krímben. Lőjünk, ne lőjünk. Kivonuljunk, ne vonuljunk ki. A pali végre lemondott, pontosabban lemondatták. Az ott lévő ukrán erők, rendőrségi erők 100%-a átállt az oroszokhoz, a haditengerészet újonnan kinevezett parancsnokkal átállt az oroszokhoz, a hadsereg több mint 50%-a átállt az oroszokhoz. Ennél nagyobb presztízsveszteség egy országnak nem lehet. De politikailag a nyugat váltott. Aláírják Ukrajnával a társulási szerződés politikai részét, már alá is írták, amire korábban nem voltak hajlandók, és három lépcsőt szankciót rendeltek el Oroszországgal szemben. Ebből az első két lépcsőt hatályba helyezték, ennek érdemleges súlya nincs, a harmadik lépcsőt a való szankciókat nem dolgozták ki. Akkor a Putyin részéről az, hogy a Krímet elfoglalja, sok köze nincsen ahhoz, hogy ott orosz többség van, hanem sokkal inkább a politikai. Teljesen nyilvánvaló, hogy minden vezetés más gondolat, más gondolat és más csinál. Az orosz vezetés számára létezőség, a hivatkozásokat pedig az ukrán változások, illetve a ukrán lakosságának szövegben is, és a lakosság elsőként átsítja a Oroszországhoz a csatlakozás mellett.